Szülés után nagyon sok nőnek megmarad a pocakja, ami egy darabig teljesen normális, de aztán elkezdi őket zavarni, és elkezdenek haspréseket, felüléseket végezni, ami nem igazán jó gyakorlat sajnos, mert az egyenes hasizmokat középvonalban egy inas lemez kapcsolja össze, és a rektusdiasztázisnál ez megnyúlik, az egyenes hasizmok pedig eltávolodnak egymástól. Ilyenkor beszélünk szétnyílt hasizomról, ami még inkább szétnyílik, hogyha haspréseket, felüléseket végzünk. Viszont ezt sajnos nagyon sokan nem tudják, és nagyon nagy a reklámja egyelőre még én úgy gondolom mindig a haspréseknek, felüléseknek, ahelyett, hogy plenkelnénk, és ezáltal a törzsünk és a gerincünk is hálásabb lenne. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy plenkelni mindig jó, és jó lenne, hogyha erről sokkal többet hallanánk, beszélnénk, és így esztétikailag is, és egészségileg is sokkal izmosabb, eredményesebb, egészségesebb pocakot érhetnénk el.